Wikipédia szerint mivel táplálkoznak a macskák? Ő állatípus. Igen. És már vége a videónak, lájkoljatok és iratkozzatok fel a csatornánkra. Még nincs vége. Akkor nincs vége. Mi borítja a skorpió testét? No? Találjátok ki. Tudom. Egy pancél. Az alábbi közösségi oldalak közül még szolgál rövid táncok taktika ötletes videók készítéséhez. Szerintem ezt nem tudom. TikTok, Tinder, TikTok. Twitter. És igen, ügyesek vagytok. Még a labdaromból. Macska. Igen. Eddig ez nagyon menő. Miből van az elefántok agyara? Elefántcsont, igaz gyöngy, fémötvözet. Létezik ilyen? Na mindegy. Kalcium. Én erre tippelek, vagy erre? De szerintem a csont. Ügyesek vagytok. Akkor mondd meg, hogy mit kész a sajszakta. Akkor mondd meg, hogy mit kész a sajszakta. De a telefont videóz. Most egész végig oda videózta, vagy nem? Mutasd meg.